Először is szeretném üdvözölni a Facebook közösségét, és köszönöm azt a támogatást, biztatást, időnként kritikákat, amelyeket az elmúlt napokban, hetekben kaptam a közösségtől. Örülök, hogy jó magam is részese vagyok ennek a közösségnek, de még csak ismerkedem ezzel a műfajjal, hiszen nem voltam korábban egy ilyen módon függő a számítógéptől és az internet világától, de tényleg úgy ítélem meg, úgy látom, hogy fontos kapocs közöttünk az, hogy most ilyen módon is tudunk egymással kommunikálni. Úgy gondolom, egy városnak, egy polgármesternek az a legfontosabb feladata, hogy az ott élőkről, a benne élő polgárokról gondoskodjon, és mindent megtegyen, elkövessen annak érdekében, hogy az ott élőknek a helyzete sora minél jobban folyik, minél sikeresebben tudjanak élni a városban. Természetesen sok módja, lehetősége van egy polgármesternek is, hogy segítse, támogassa az ott élőket, erkölcsileg, anyagilag is természetesen mind a két mód fontos számomra, mint eszköz. Mi is ezt tesszük egyébként Pécset, hogy az itt élők számára a mindennapok megélhetését könnyítsük, és ebben egyébként a mai válság sújtotta helyzetben talán a legfontosabb az, hogy a közszolgáltatásoknak a díjai hogyan, miként változnak, hiszen ez mindenki számára, minden itt élő számára egy meghatározó kör, a drágulások, vagy esetleges olcsóbb átétel a szolgáltatásoknak. Pécset ebben az esztendőben emelkedtek a közszolgáltatások, a legtöbb esetben inflációt meg nem haladó módon, egy-két tételnél még ezt is meghaladóan, viszont egy szempontot nagyon szigorúan betartottunk, ez pedig az volt, hogy a szolgáltató cégek extra követeléseit szorítsuk vissza. Hál' Istennek sikerült, és csak a legminimálisabb és elvárt módon kellett a díjakat emelni. Azok után tegyem gyorsan hozzá, hogy tavaly évben, 2010-ben igazából nem volt számottevő, sőt semmilyen emelés a szolgáltatások tekintetében, sőt a vízszolgáltatásnál még sikerült egy picit csökkentenünk is a díjon. A végső célom tehát az, hogy összefoglalom ezt a mondókát, hogy Pécset az országban a legalacsonyabbak legyenek a szolgáltatási díjtételek, és ezért teszünk meg mindent kollégáimmal és a képviselőtestület tagjaival. Ugyanis túl a segítési szándékon azért is fontos ennek a szempontnak a figyelembevétele, mert tényleg úgy gondolom, hogy egy pécsi polgárnak nem az kell a legfontosabb dolga legyen, vagy feladata legyen, hogy össze tudja gyűjteni, félre tudja tenni azt a rezsiköltséget, amit egy lakás fenntartásához neki félre kell tennie, hanem ennél sokkal nagyobb célokat kell megvalósítani minden itt élőnek, hogyan tud normálisan a mindennapok szorításából kicsit kiszakadva polgári életet élni ebben a városban, és ez a cél, amit én szeretnék mindenképpen elérni, és ezt kérem a Facebook közösségnek a támogatását, és remélem, hogy ez a cél meg tud valósulni, és létre fog jönni a következő esztendőkben. Nem lesz rövid, nem lesz könnyű menet, de törekszünk rá, hogy megtörténjen.